leütlek, igen. megfoglak, és akkor így. Ne, az még jobban lebukás, mert akkor pont ráfordultunk a kamerára. Pont a másik irányt. Tehát megfog rajta, ide jövök hozzá, megfoglak, lerántanak, elrohad. Itt egy másodpercig ki lehet várni. Az ütés. Oda. De így meg nem nyomom. Oda nem, azért mondom, hogy ezen kell gondolkodni. Látják ezt a kezemet, tudod? És most az a baj, hogy most így ütöm meg, oda rogyik össze. Na még egyszer. Még Van. Üres, és akkor megyek oda. De ezt a nem. Kamera miatt, hogy többet lásson belőle, annyit csinálni vele, hogy hogyan csináltuk? Megfogjuk, szétüti, és egy kicsit kifordulnék, mert azzal a néző is időt nyer, hogy mert ez egész... Oké. Úgy még meg fogjuk csinálni egyszer-kétszer, hogy itt van minden. Jó. Így fogom, most csak majd a végképben. Mehetünk? Jó? Bocsánat. Figyelj! Te még a Tamásra tartod a fegyvert. Csokran. Van még egy. Oda teszem. Már elég lesz, úgyis szétszél. Tehát a fürdő jelölőben a széknél ül majd mind a kettő ugyanott lesz. Lassan nézzük, jó? Jó, lassan. Tehát tessék van. Igen. Nem, tessékre. Tessékre, Anikó tessékre indul. Megindul a két lány. Anikó, te indulsz tessékre. Igen. Igen, és a Szabi is rögtön. Nem, egy felütéssel indulok. Jó. Balázs miatt. Tessék. Igen. Nem? Jó. Nem. Mert visszarúgok. Nem. Mert visszarúgok. Jó. Megy Andi, akkor Réka is ki tud vele szólni. Ahogy megindul Andi, akkor Réka is Ezt tud magával nézzük indulni. meg. Nézzük Akkor meg. lassan, jó? Nem menekülhetek el. Várjál, figyelj. Te már mész? Te már mész? Ja, most. Most. Csak itt állok. Réka, Hát mert egyébként ez egy váratlan szituáció, amire nem Jó, számítottam. álljunk meg. Azért, mert ha le akarsz borulni a Tamás, Akkor nem így lépsz logikus, ki. hogy- Így van, így van. Jó. És menj is, tehát csináld is meg, jó? Ez az, mert, és térde is le, mert akkor ténylegesen így, ennyi elég. Sülj le. Tehát ezt csináld meg. Réka ugye rögtön hátralép, és Szabi már indul is. Forog. Ó. Tessék. Nem csinálsz onnan mindent. Jó? Most csak megnézzük, hogy mit látunk. Írj, tehát itt vagyok akkor. Jó? Tessék.